Üdvözlet mindenkinek! Ezt a tartalmat azok számára készítettem, akik teljesen kezdők a City Skylines 1-ben. Egykor ez valóban egy egyszerű játék volt, amikor 2015-ben ez megjelent, de az azóta eltelt közel 10 év, és a rádióállomásokkal együtt összesen 72 DLC, illetve Content Creator Pack-nek köszönhetően egy nagyon-nagyon összetett játék lett, úgyhogy ennek megfelelően úgy gondoltam, hogy készítek egy City Skylines 1x1 sorozatot, amely a City Skylines 1, illetve a City Skylines 2 játékba fog bevezetni lépésről lépésre. Ez most nem a szokásos gameplay videó lesz, hanem egyfajta magyarázó tutorial videó azok számára, akik esetleg most ismerkednének a City Skylines 1-jel, illetve 2-vel, de a bonyolultsága elriasztaná őket. Ez az Andrew City Life csütörtöki City Skylines 1x1 tartalma, tartsatok velem! Az első alkalommal pedig úgy gondoltam, hogy akkor kezdjünk a menü, illetve a kezelőfelületnek az ismertetésével, mert hogy ez az, ami általában a legtöbbször ilyen elriasztó dolog szokott lenni. Ezt a tartalmat egyébként azok számára is készítettem, akik esetleg már nem kezdők a City Skylines-ba, de akarnak tippeket, trükköket hallani a City Skylines 1, illetve a City Skylines 2 játékból. Itt vannak mindenfajta szűrők, illetve itt tudod a katasztrófákat menedzselni, amennyiben van Natural Disasters kiegészítőd. Ami nekünk inkább fontos, az az alsó menü sáv. Itt nézzük meg, hogy mit tudunk kezdeni. A földgömb az a különböző területeket fogja megmutatni, alapból 9 terület az, ami kioldható, de hogyha te letöltöttél valamilyen terület bővítő módot, akkor akár ez 81, vagyis 9x9 területre is fölvehető. Ez a 81 terület egyébként már nagyobb, mint ami a City Skylines 2-ben elérhető, mert a City Skylines 2-ben, hogyha ilyen területekkel számolunk, akkor nagyjából ennek a 9 területnek a 7-szerese, vagyis olyan 60-63 terület az, ami nagyságban a CS2-ben elérhető. Általában az a tapasztalatom, hogy körülbelül egy nagyvárosra is elég szokott lenni a 30-40 terület, tehát ezt a 81 területet, ezt bőven nem fogod kihasználni, de azért megmutatom magát a modot. Én azt gondolom, hogy ezt a modot érdemes letölteni, ez az 81 Tiles, amivel egyébként rögtön akár ki tudod oldani a középső 25 területet is, és általában ez is bőven elég szokott lenni. Ennek a modnak egyébként még más hasznos tulajdonsága is, hogy el lehet érni azt vele, amit a City Skylines 2-ben, hogy ne kelljen mindenhova az elektromos áramot, illetve a vizet bevezetni, mert hogy az utakon keresztül tud ezt tenni. Tehát ez csak egy kitérő volt, ezek a modok. Ez a következő, ez a kis lakat, ez a mérföldeket fogja jelenteni, a mérföldköveket. Ugye az egyes mérföldkövekkel, nekem ez a Bridgeport városom már elég nagy, mert 97 000 lakos áll rendelkezésre, az egyes mérföldkövekkel lehet látni, hogy milyen újabb épületeket, illetve milyen újabb játékmechanikákat, funkciókat lehet kioldani. A City Skylines 1-ben ez kizárólag a lakosságtól fog függeni, a City Skylines 2-ben már a development pointok miatt összetettebb maga a rendszer. Itt lehet látni a mérföldköveket, itt lehet látni a különböző egyedi
épületeket, ugye a unique buildingeket. Ebből nem kevés van, hiszen hogyha neked minden kiegészítőd megvan, akkor körülbelül 600 ilyen unique building található a játékban. Itt látható az is, hogy milyen feltételeket kell ahhoz teljesíteni, hogy te például a luxushotelt azt ki tud oldani. Itt például azt mondja, hogy hozzá létre nemzetközi repülőtéret. Fun fact, hogy egyébként nekem ugye az Airports kiegészítő nyomán már van nemzetközi repülőterem, de ő neki a hagyományos, tehát a nem Airports-os kiegészítő nemzetközi repülőterekkel. Nyilván azért, mert hogy ezek a kiegészítők, ezek modulárisan épülnek egymásra, tehát ez azt jelenti, hogy ha az egyiket kiveszem, attól még a többi az működni fog. Ebből következően van, hogy a menürendszer, majd mindjárt látni fogjuk, egy kicsit bonyolult. Egyébként ilyen esetben nyugodtan lehet azt csinálni, hogy megépíted mondjuk a nemzetközi repülőteret, és utána fogod és le is zárod, vagy le is rombolod, és ugyanúgy meg fogja adni neked a játék például a luxushotelt. Amennyiben Snowfall kiegészítővel játszol, akkor teljesen egyedi épületek vannak, illetve teljesen egyedi unique buildingek vannak, például mondjuk a Jéghotel. Ez egy ilyen, de a Snowfall kiegészítőről majd külön tervezek egy tutorial videót. Illetve a különböző kiegészítőknek köszönhetően ezek is szépen be vannak csoportosítva, lehet látni, hogy milyen egyéb unique buildingek, egyedi épületek elérhetőek. Az egyedi épületek azok, amelyek csak egyszer építhetőek meg, és a City Skylines 1-ben mint egy látványosság funkcionálnak, nem adnak munkahelyet, és nem adnak lakhatási lehetőséget sem, viszont ahhoz, hogy elért például mondjuk a Plazas and Promenades kiegészítőjének az egyedi irodaépületet, ahhoz 2000 munkahelyet kell kijelölni egy gyalogos zónában. Külön a gyalogos zónákról is majd szó lesz egy későbbi tartalomban, most ez csak a kezelőfelületre koncentrálódik. Tehát ezek a Plazas and Promenades kiegészítőnek a tartalma 2022. szeptemberében jelent meg, az egyik már érett szakaszában létrejött kiegészítője volt a játéknak, sokat támadták, de azért azt gondolom, hogy elég jó és elég jó új épületeket is hoz be a játékba. Ez pedig a City Skylines-nak a Financial District kiegészítőjével jött be. A Financial District kiegészítővel lehet tőzsdét, bankokat építeni, illetve a tőzsdén elég sok pénzt is tudunk szerezni. A futball kategória a Matchday-jel jött be. A Matchday az egy viszonylag korai kiegészítő, ami ingyenesen letölthető, de nagyon tudom ajánlani, mert ezekkel a stadionokkal rengeteg pénzt lehet szerezni. Ha egy-egy meccset megnyernek a fiúk, akkor attól függően, hogy mekkora a lakosszámod, a 200 000-től kezdve akár a 320 000 pénz is bejöhet. Nekem a nagy városaimban már ilyen 320 000-et kapunk megnyert meccsenként. Ezek amúgy nagyon látványosak is a városban. Mindjárt mutatok is nektek itt egy stadiont, például itt van. Itt még mondjuk én kevesebb lakossal rendelkezek, úgyhogy 100 000-eket nyertem a Juventus Stadiummal. De van máshol is stadionom, ezek szintén egyedi épületek, ezzel is 100 000-et nyertem, de ezek azért nagyon jól tudnak jönni, meg kvázi ingyen szerzett pénz. A szépség hibája viszont, hogy a különböző stadionok azok eléggé borsos összegbe kerülnek fenntartás szempontjából. Nézzük tovább, a City Skylines koncerttel jöttek be ezek az épületek, ezek különböző fesztivál
épületek, amelyekkel szintén lehet pénzt szerezni, bár jóval szerényebb pénzt, mint amennyit a stadionokkal és a meccsekkel lehet. Most meg is nézem rögtön a fesztivál épületet, hogy hova is raktam. Itt látható a koncertpark, és egyébként ezt majd egy idő után föl is lehet fejleszteni. Itt viszont azért jóval szerényebb bevételre számíthatunk, tehát nagyjából maximum ez a 20-30 ezer bevétel, szemben a stadion 100-200 vagy akár 300 ezeres bevételével is. Ha még tovább nézzük, akkor itt különböző szintekbe rakták be az egyes épületeket, illetve itt vannak a különböző monumentumok, ebből nincsen olyan nagyon sok. A Domesday Vault az kiegészítővel érhető el, méghozzá a Natural Disasters-zel. A hatalmas újrafeldolgozó központ, az a Green Cities kiegészítővel. Castle of Lord Chirpwick pedig a Parklife kiegészítővel érhető el. Mindegyik másik az alapjátékban is benne van. Itt lehet látni, hogy melyek azok az alapépületek, amelyeket a világ csodákhoz meg kell építeni, és az is látható, hogy például, hogyha nézzük ezt a Domesday Vaultot, ami egy hatalmas nagy óvóhely, ehhez tipikusan olyan épületek kellenek, amik a Natural Disasters-szel jöttek. És akkor itt vannak a különböző achievementek, amelyek elérhetőek. Amennyiben te bármilyen moddal játszol, akkor a játék ki fogja lőni az achievementeket, kivéve abban az esetben, hogyha telepíted az Achieve It modot, itt ez az 1/11-es verzió, ami most 2025-ben is jó, ebben az esetben továbbra is föl fogja adni neked a Steam achievementeket, és továbbra is teljesítettnek veszi azokat, függetlenül attól, hogy te modokat használsz a játékban. A következők az utak. Az utak a következőképpen néznek ki. Ez a gomb, ez alapvetően nincsen benne a játékba, csak akkor, hogyha te telepíted a Yet Another toolbart, vagy valamilyen eszköz kiegészítőt. Abban az esetben, ugyanúgy, mint a CS2-ben ezt le tudod nyitni, és akkor több mindent tudsz látni. Itt nem csak alapvető utak vannak, hanem vannak letöltött utak is. Most már abszolút el lehet lenni a játéknak ezen a fázisában az alapvető utakkal, de nagyon sokáig, mondjuk így 2022-ig nem olyan nagyon sok út állt rendelkezésünkre, ugye mindig bővítették egyel, de a nagy bővítés az 2022 novemberében volt, amikor vagy 20 új utat kaptunk. Most már el lehet lenni ezekkel is, de nekem a városaim azért nagyobb részt régebbiek, mint 2022, például Bridgeportot is 2020-21-ben kezdtem el építeni. Szegény Bridgeport, egy nagy halálozási hullám részem van, na ezek például Green Cities-es épületek, úgyhogy ennek megfelelően ezek az utak kellenek, mert hogyha valamilyen utat hiányolni fog a játék, amit te előzőleg mondjuk modokkal letöltöttél, arra baromira érzékeny, sok esetben be sem töltődik. Itt az utakat az alapján találjuk meg, csoportosítva, hogy milyen szélességűek. Ez ugyanúgy néz ki, mint a City Skylines 2-ben. Alapvetően azt tudom mondani, hogy ami nekem nagy kedvencem, ez a 4 sávos út, ami kis helyen elfér, viszont 2x2 sávot biztosít ideális, például gyárnegyedekbe, még akkor is, hogyha annyira nem szeretik az emberkék. Hogyha ezt benyomod, akkor csak azok az utak jelennek meg, amelyek letöltöttek, tehát valamilyen mod következménye,
ha pedig ezt benyomod, akkor azok az utak jelennek meg, amelyek alapból is benne vannak a játékban. Úgy nagyjából és egészében, itt pedig lehet látni a jobb alsó sarokban, hogy az milyen DLC-vel együtt jött, itt például az After Dark-kal, Snowfall-lal és így tovább. Itt külön rá tudsz szűrni csak azokra, amelyek valamilyen közlekedési eszköz útvonalát is magukba foglalják, például villamos, monorail és így tovább, és itt lehet látni, hogy például ez, mint ahogy a monorail is, a Mass Transit DLC-vel jött. Hogyha tovább megyünk, akkor vannak különböző út típusok, nem biztos, hogy neked például a Small Heavy Roads az benne van, hogyha nem töltöttél le semmit, de a Medium Roads, vagyis a közepes út az benne lesz, illetve a nagy utak is benne lesznek. Én amit még szoktam használni letöltésként, az a 12 sávos út, hogyha így beírod, hogy 12 Arterial Road, akkor meg fogod találni ezeket. Illetve itt találhatóak a különböző autópályák, nagyon nagy része az autópályáknak a Mass Transit DLC-vel jött, de természetesen alapból is vannak autópályák a játékban. A szűrőrendszer az nem mindig tökéletesen működik, ezt nézzük el neki. Itt találhatóak a különböző kereszteződések, illetve körforgalmak. Gyakorlatilag körforgalmat egyszerűbb építeni, úgy, ahogy már a City Skylines-os tartalmakban, korábbiakban mutattam, mert ez, hogyha nincsen Move It módod, akkor sehogy sem fogod tudni jól beigazítani, plusz még ez a pici is túlságosan nagy. Tehát a City Skylines 1-ben meg kell építeni a körforgalmat a CS2-vel szemben, cserébe viszont olyanra dekorálod ki a körforgalmat, amilyenre szeretnéd, például itt látható erre egy jó példa. Tehát nem vagy kötve a gyári beállításokhoz. Itt találhatók a különböző buszsávok, illetve ezek között itt található még az út karbantartó épület, ez a Snowfall DLC-vel jött be. Itt találhatóak a különböző fizetőkapuk, inkább esztétikai jelentősége van, mint a költségvetés szempontjából gyakorlati jelentősége, valamennyit visszakaphatsz így az út karbantartási költségből, de csodákra ne számítsál, eléggé keveset fog visszaadni, ez egyébként ingyenesen elérhető, de az Industries kiegészítővel együtt tették föl. A legérdekesebb része a különböző Content Creator Pack fülek. Ugye mondtam azt, hogy a játék az modulárisan épül föl, ami azt jelenti, hogy aki például nem rendelkezik a Bridges and Pits Content Creator Pack-kel, ez a Map Creator Pack Free-vel jött be 2024. októberében, tehát aki nem rendelkezik ezzel a kettő packkel, annak ez a fül meg sem fog jelenni. A Bridges and Pits Content Creator Packet ezt azért is tudom ajánlani, mert nem csak hidakat lehet vele építeni, például mondjuk ide a város szélére létre tudunk hozni egy hidat, természetesen ne úgy, hogy ilyen retek ronda legyen, hanem ami utat építesz vele, utána az is egyedi lesz. Tehát fel lehet használni útépítésre is, és aztán ezeket lehet itt módosítani különböző módon, így nem csak a híd építésre, hanem az út építésre is felhasználható. Jó, ez tehát a Bridges and Piers-nek a Content Creator Pack tartalma, legalábbis a Bridges része. Illetve itt találhatók a Plazas and Promenades-nak a gyalog útjai, ez akkor elérhető, hogyha te egy gyalogos zónát jelölsz ki, erről majd
egy következő tartalomban külön fogok beszélni. Ez a kettő nem érdekes nekünk, mert ez csak letöltött dolog, ezzel nem kell foglalkozni. Következő a zónázás. Hát a City Skylines 1-ben ez nagyon-nagyon egyszerűen van az alacsony sűrűségű lakózóna, a nagy népsűrűségű lakózóna, az alacsony sűrűségű kereskedelmi zóna, a nagy népsűrűségű kereskedelmi zóna, a gyáripari zóna, illetve az irodai zóna. Ezek közül gyakorlatilag mindegyiknek lehet látni a keresletét, most éppen semmi nincsen kereslet, annyi, hogy a gyáripari zóna és az irodai zóna keresletét összevonva fogja ezt tartalmazni, itt nagy valószínűséggel inkább az irodai zónára lesz kereslet. A City Skylines 2-ben ez pedig már külön van. Minden más dolgot, kinézetet kétféle módon tudsz állítani a játékban, és akkor jön itt a kerületek és területeknek a problémája. E kétféle mód a következőképpen néz ki. Vagy például itt állítom be, mondjuk, hogy milyen típusú legyen. Itt Content Creator Packtől függően elég sok minden közül lehet választani. Ha például itt belőném a Heart of Koreát, akkor elkezdenének koreai épületek létrejönni, mivel ez egy teszt gyakorlásra való, ezért akkor most ezt így meg is csináljuk, csak nem biztos, hogy be fog épülni, amiatt, mert hogy nincsen rá kereslet, de azért ha reméljük a legjobbakat. Ugye, tehát ebben az esetben elkezdtek kinyírni az egyéb zónákat, és elkezdenek helyette koreai típusú épületek fölépülni, legalábbis az alacsony kereslet miatt legalább egy, de majd fokozatosan, ugye már itt is lehet látni, hogy jön egy újabb. Például. Ez az egyik lehetősége. Itt, hogyha például ezt a Heart of Koreát nagy épületeknél csinálom meg, akkor nagyon sok haszna ennek nincsen, mert hogy a Heart of Korea az tipikusan csak low density rezidentálokra, vagyis alacsony népsűrűségű házakra, kertes házakra, amik nem igazán kertes házak, de ezt most engedjük el, ezt a problémát, tehát ezek nem igazán kertes házak találhatóak. De a másik lehetőség pedig, amivel lehet nekünk sáfárkodni, az úgynevezett kerületi specializáció. Tehát ez a kettő van a kerületi stílus, ezt itt tudjuk változtatni, ezek közül is van egyfajta választék, illetve van a kerületi specializáció, ezt pedig itt tudjuk változtatni, közben megnyertünk egy meccset is. Itt nem olyan nagy a választási lehetőség, például mondjuk itt be van lőve ez a Self-Sufficient Buildings, ez a Green Cities kiegészítővel jött be, így ennek következtében ilyen szép, nagy épületek jönnek létre, ahol most eléggé tombol a halálozás, de ezt most engedjük el, illetve reméljük majd előbb-utóbb itt Ferson is elkezdi magát kinőni. Egyébként csak be kell vezetni az áramot, és minden szép, és minden jó lesz. Egy kis letöltött eszközzel élek, aztán majd fokozatosan úgyis ez be fog épülni idővel. Tehát ezen a két módon lehet a különböző kerületeket formálni, ebből nagyon sok fajta van. Itt lehet látni a kerületi stílus, tehát lehet a különböző gyáripari létesítményeket is formálni. Erre is talán tudok példát hozni, és ez talán még át is fog épülni. Mondjuk itt található ez az őszi irodák, ami egyben egy gyáripari létesítmény is. Itt
lehet látni, hogyha mondjuk ezt itt létrehozzuk, akkor itt olyan üzemek fognak fölépülni, amelyek az olaj üzletághoz tartoznak. Ezek még akkor is elérhetőek, figyelem, hogyha neked nincsen Industries kiegészítőd, mert hogy ezek az alapzónát fogják megváltoztatni. Különböző zónák vannak, a játéknak az a logikája, hogy zónákat kell kijelölni, ugye ezek az alapkerületek, alapkerület eltörlése, Plazas and Promenades-zal gyalogos kerületet, vagyis sétáló negyedet lehet kijelölni, ez szintén az eltörlés, Park Life kiegészítővel park területet lehet kijelölni, egy parkterületet meg is mutatok, többfajta parkterület van, a normál park, a vidám park, illetve az állatkert. Itt látható például az én állatkertem. Ezeket úgy tudjuk a zóna kijelölése után belőni, hogy állatkert vagy vidámpark legyen, hogy a főépületet építjük meg, és akkor úgy lehetséges ezt megoldani. Itt található az Industries kiegészítőnek a gyáripari létesítménye. Gyáripari létesítményünk például van itt az olaj, illetve majd itt egy szénbányát akár létre lehet hozni. És rengeteg olaj van egyébként ebben a városban. Ebből is több fajta van, mezőgazdaság, szén, fa, illetve olaj, az olaj a legjövedelmezőbb. Kampusz kiegészítővel jöttek be a különböző egyetemek, 3 típusú egyetem közül lehet választani, a kereskedelmi főiskola, a rendes egyetem, illetve a liberal arts, vagyis a művészeti iskola. Itt lehet látni a művészeti iskolát, szerintem egyébként ez néz ki a legjobban. Ezekből mindegyikből csak egyet lehet építeni, de hát hatalmas területet foglalnak el. És akkor az airport kiegészítővel pedig értelemszerűen a repülőtér jött be, a repülőteret itt lehet látni, az airport kiegészítőről egy külön tartalmat tervezek majd a későbbiekben. Minden más, ami itt található, a különböző zónák jellegzetességeit adja meg, érdemes próbálgatni. Az After Dark kiegészítővel jött be például az, hogy szabadidős tevékenységet, kocsmákat, szórakozóhelyeket, illetve hoteleket hozzunk be egy-egy adott kerületbe. Plazas and Promenades-zal jött be a faltól falig épített épületek, a gyakorlatban ezek inkább ilyen modern stílusú épületek, szerintem eléggé jól néznek ki. A Green Cities kiegészítővel pedig a különböző helyi, illetve kistermelős épületek, vegánboltok, bioboltok, és így tovább jöttek be, itt lehet őket látni. És természetesen azt is lehet választani, hogy nem választunk ki semmilyen specializációt, akkor az alapépületek fognak megjelenni. Az Office esetében az IT Cluster szintén a Green Cities kiegészítővel jött be. Az IT Cluster fogja azt jelenteni, hogy hatalmas nagy felhőkarcolók fognak épülni, ezek tipikusan ilyen irodai tech épületek, például mondjuk itt, ami iroda épület, ami világos kékkel van, ezek az IT clustersek. Financial Office, Financial District kiegészítővel, illetve itt is lehet választani, hogy nincsen választási lehetőség, wall-to-wall buildings a Plazas and Promenades-zal. Menjünk tovább, a következő az elektromos áram. Az elektromos áram tekintetében ennyiféle választási lehetőségünk van, nagyon sok a Green Cities DLC-vel jött be, illetve itt különfülön lehet látni
a High-Tech Content Creator Pack-nek ez a hullámerőmű, amit meg lehet építeni. Gyakorlati jelentősége nagyon nagy nincsen, mert elég kevés áramot termel. Az áramról tulajdonképpen ennyit, és hogyha nincsen modod, akkor mindenhová be kell vezetni, folytatólagosan kell terjeszteni. Víz. Van a vízpumpa, vannak a víztornyok, a Sunset Harbor kiegészítővel bejött a nagy víztorony, vannak a szennyvíz elvezetők, érdemes minél hamarabb ezt a környezetbarát szennyvíz elvezetőt megépíteni, illetve hozzá a szennyvíz tisztítót is, valamint a szennyvíz tisztító az már a Sunset Harbor kiegészítő után működhet úgy is, hogy szárazföldre helyezed el, viszont nagyon kell vigyázni arra, hogy ugyanoda ne helyezzél el víztornyot, mert hogyha a szennyvizet beszivattyúzza, akkor az garantált halál mindenkinek, aki a közelben van. Illetve a Natural Disasters kiegészítővel jöttek be még ilyen épületek, mint például ez a víztartály, ez a vízszivattyúzó szolgálat, illetve ez a vízkiöntő, ami a tavak építésénél lehet hasznos. Fűtés, minden a Snowfall kiegészítővel jön, nem kell foglalkozni vele, nem téli városokban se feltétlenül szükséges, de emelheti a telkek értékét. Illetve itt van az African Miniatűrrel egy ilyen Condensation Tower, nagy jelentősége nincsen, ez valamennyi vizet fog az atmoszférából, vagyis a légkörből termelni. Szemét, illetve a gyáripari létesítmények. Itt ugye a szemétszállításra, illetve a szemétkezelésre különböző lehetőségek vannak, a normál szeméttelep, a égetőmű, illetve az újrafeldolgozó központ. Általában egy idő után már mindig újrafeldolgozó központot szoktam építeni, amely bár kisebb kapacitású, de kevésbé szennyezi a környezetet. Itt van ez az épület, Green Cities-zel jött be, amely összeszedi a szemetet a folyóból. Ezt itt megépítjük, az áramot be se kell vezetni, akkor itt, hogyha szemetes lenne az adott folyó vagy tenger, akkor ez szépen összeszedi a szennyeződést. Illetve a Sunset Harbor kiegészítőjével, ez 2020 márciusi kiegészítő, még bejöttek ezek a különböző szemetes épületek, ez például rögtön energiát is tud termelni a szemétből. Az Industries kiegészítőnek a különböző fűjei, hogyha neked nincsen Industries kiegészítőd, akkor ez a 4 fül meg sem fog jelenni. Az erdőgazdálkodás, a farmgazdálkodás, a bányászat, a kő, illetve az ércbányászat, illetve az olaj. Ezekről részletesebben később, illetve a különböző raktárak is az Industries kiegészítővel jöttek, ezek arra nagyon hasznosak, hogyha ilyen raktárat leraksz, akkor ide be tudják hordani előzetesen például az árukat, és akkor nincsen azzal probléma, hogy mondjuk not enough good problémával szembesülünk. Ebben az esetben csak annyit kell, hogy ide belőjük, hogy mivel szeretnénk ezt föltölteni, és általában ez a commercial zones good, ez szokott lenni. Innentől kezdve elkezdik föltölteni az autók, és akkor sokkal könnyebben lehet ellátni a környéket. Elkezdtek épülni ezek a házak, de nagyon kis szorványosan, de nem baj, egy előbb-utóbb be fognak épülni.
A különböző egyedi gyárépületek szintén az Industries kiegészítővel jöttek, nagyon jók, látványosak, nagyok, viszont sokba kerülnek, viszont sok pénzt is termelnek. Postaszolgáltatás szintén az Industries kiegészítővel jött be, emeli a teleknek az értékét, illetve az ingatlanok értékét a posta szolgáltatás, de nincsen akkora kardinális jelentősége, mint a City Skylines 2-ben, legalábbis így tapasztaltam. Különböző halászati üzemek Sunset Harbor kiegészítővel jöttek be, egy újabb szint ad a játékba, hogy halászhajók fognak megjelenni, itt pedig rögtön a szűrő mutatja is, hogy milyen fajta halat lehet innét halászni, ebben a folyóban például lazacot. És a Content Creator Pack-ek a Garbage Industries-ban, ebből nincsen olyan nagyon sok, a Modern Japan, illetve a Hearts of Korea Content Creator Packjét mondanám. A Modern Japannak van egy olyan épülete, amely hasonlóan ehhez az épülethez szintén elektromos áramot tud előállítani a szemétből, illetve van egy ilyen, amely hasonló ehhez a szemétégetőhöz, de sokkal környezetbarátabb módon tudja ezt megtenni, és hát sokkal jobban is néz ki. Menjünk tovább, egészségügy. A City Skylines 1-ben az egészségügy és a temetkezés egy helyen található, itt különböző épületeket lehet látni, szintén itt lehet rászűrni a kicsi, illetve a nagy épületekre. Nézzük akkor a különböző egészségügyi intézményeket. A City Skylines 1 ömlesztve közli az egészségügyi intézményeket, illetve a temetkezésre szolgáló középületeket. Az egészségügyi intézmények közül vannak a hagyományos kórházak, ebből féle található, itt lehet rászűrni, hogy a kicsit vagy a nagyot szeretnénk, a kicsi klinika, illetve a nagyméretű kórház, az alapjátékban is már benne volt, közben kaptuk ezt a típusú kórházat, és ez pedig a Plaza Zen Promenáddal jött be ez a nagy kapacitású kórház. Ez az egyik csoportja az egészségügyi épületeknek, a másik csoportja az egészségügyi épületeknek, amely az egészség javítását célozza, ilyen például a gyerek egészségügyi központ, vagy gyerekkórház, ilyen az idősek otthona, illetve ilyen, szerintem ezek közül a leghasznosabb a szauna is. Valamint vannak még különböző egészséget javító épületek, amelyek a Green Cities-zel jöttek be. Szépséghibájuk, hogy baromi drágák, nem csak megépíteni, hanem fenntartani is őket, de ilyen például a sportcsarnok és konditerem, illetve ilyen az uszoda is, de hát lehet látni, 75 000 megépíteni és 1200 fenntartani, ahhoz képest pedig nem egy akkora nagy kapacitással rendelkezik. Ezen kívül pedig vannak a különböző natural disasters-szel bejött sürgősségi ellátást végző helikopter leszálló pályák, illetve van a temetkezés. A temetkezésből ugye kettő fajta, van a temető, illetve a krematórium. A temető az olcsóbb, megépíteni és fenntartani is, de a krematórium a hosszabb távú megoldás. Alapvetően azt lehet mondani, hogy célszerű mind a kettőt építeni, illetve itt még megtalálhatók a különböző Content Creator Pack-ek. Itt már egy kicsit bonyolultabb a kép, így lehet rászülni, ez a játékban alapvetően benne van, hogy milyen fajta épületeket szeretnénk. Ezek közül én leginkább ezt a Crematorium Memorial Parkot szoktam megépíteni, de most például már a Mountain Village-el újabb kórház, kicsi kórház is bejött. A gyakorlatban ugye 69% az egészség ebben a városban, ami a közepesen jónak számít, a 2400-as
kapacitásból 120-at használnak, tehát az baromira kevés, 5% a kihasználtsága a kórházaimnak, úgyhogy nem valószínű, hogy erre nagyon sok pénzt kell költeni, ennek ellenére a kórházak jól néznek ki és látványosak. Sürgősségi szolgáltatások a következő kategóriánk. A sürgősségi szolgáltatások között megtalálható a tűzoltóság, vagy mondjuk így vészhelyzeti emergency service, ennek több különböző típusa van, nagyon jól tud kinézni a Plaza Zen promenáddal kapott nagy kapacitású tűzoltóság, egy ilyet most le is fogok rakni, ha találok neki egy jó helyet, mondjuk ide, mert ez amúgy is kelleni fog nekünk, így néz ki, őkelme, és ezen kívül pedig a Natural Disasters-szel van szintén a helikopteres tűzoltóság, valamint ez a Fire Watch Tower, vagyis a tűztorony, a tűzfigyelő torony, de ez a tűzfigyelő torony, ez bárhol máshol, akár dekorációs elemként is megállja a helyét. Itt vannak a különböző katasztrófák elhárításához szükséges óvóhelyek, illetve a katasztrófa előrejelző rendszer, ez neked akkor kell, hogyha Natural Disasters kiegészítőd van, és bekapcsoltad a katasztrófákat pedig itt tudod bekapcsolni, ezt akár játék közben is megteheted. A City Skylines 2-ben nem, ott már az elején el kell dönteni, hogy akarsz-e katasztrófákat, vagy nem. Ezek közül, amit szoktam használni, azok a különböző TV antennák, de azt is csak azért, mert igen látványosak tudnak lenni, különösen, hogyha mondjuk hegyre építjük meg őket. És akkor ezeken kívül vannak a különböző content creator pack-ek, Seaside Resorts kiegészítővel jött egy nagyon hasznos, picike történelmi tűzoltóállomás, azért gondolnám, hogy nagyon hasznosnak, még itt is kell a tűzvédelemre gondolni, mert ilyen kis picurka jól néz ki és jól kezelhető. Ezen kívül van a Hearts of Koreának a nagyobb tűzoltóállomása, illetve most a legújabb kiegészítővel, a Mountain Village-el is kaptunk még egy hegyi tűzoltóállomást. Ezt is megépítem, mert mondjuk itt a városban erre szükség van. Amíg a különböző egészségügyi intézményekre az a jellemző, hogy túlkínálat van belőlük, tehát mindig túl sokat fogsz építeni, addig ezekből meg nem lehet eleget építeni. Látszik, hogy még most sincsen lefedve a városnak a nagyobb része. Menjünk tovább, a következő a rendőrséget fogja jelenteni. Amennyiben neked az alapjáték van meg, akkor ez a fül fog megjelenni. Itt a különböző rendőrség, illetve a helikopteres rendőrségi szolgálat jelenik meg, de van börtön is. Például börtönt jellemzően csak nagyobb városokban kell építeni, ugyanúgy, mint a CS2-ben. A bankok a Financial District kiegészítővel jelennek meg, esztétikai jelentőségük is van, és funkcionális jelentőségük is van. Az esztétikai jelentőségük az, hogyha lerakod a bankokat, akkor meg fognak jelenni a különböző pénzszállító autók, és bizonyos bankok pedig nagyon jól is tudnak kinézni. Ez például a kicsi bank, de a nagyobb bankok azok még jobban tudnak kinézni, mondjuk itt van egy ilyen Skyscraper bank, ez be is fog férni mondjuk ide, ez egy felhőkarcoló már. Ezeket úgy fogod tudni kioldani, hogyha a tőzsdén jól kereskedsz a részvényekkel, és elég nagy pénzt
tudsz elérni, ebben az esetben ki fogod tudni oldani a bankokat, de ez csak a Financial District-tel jelenik meg, és amúgy pedig csökkenti a bűnözést az adott negyeden belül. A bűnözés szintén nem egy olyan probléma a City Skylines 1-ben, ami kardinális lenne, általában nem szokott a bűnözéssel probléma lenni a városaimban. Illetve itt találhatóak a különböző content creator pack-es elemek, szintén különböző rádióállomások vannak, amit talán kiemelnék, de ez inkább csak aranyos, a Railroads of Japan, vagyis a 2023 utolsó kiegészítőjével, most már nem a legutolsó kiegészítő, mert a Mountain Village ugye itt módosított a dolgokon, tehát a Railroads of Japan kiegészítővel megjelentek ezek a kicsi rendőrségi bódék, gyakorlatilag sok vizet nem zavarnak, viszont jól néznek ki, aranyosak. Oktatás és a kampusz terület. Az oktatás esetében, ha neked nincsen meg a kampusz kiegészítőd, akkor főszabály szerint ez fog megjelenni, ez a fül. Itt találhatóak a különböző iskolák. Az iskolák ugye különböző szinten vannak, általános iskola, középiskola, illetve egyetem. Itt külön college, illetve főiskola az nincsen, az majd a City Skylines 2-ben lesz. Illetve ezeknek mindenféle változatai, érdemes kísérletezgetni vele, melyik mekkora kapacitású, melyiknek mekkora a fenntartási költsége. Jellemzően szoktam nézni, mennyi a fenntartási költsége, illetve a kapacitása, hogy árérték arányban a lehető legjobb megoldást válasszam ki. És ezen kívül vannak még könyvtárak. A könyvtárak arra szolgálnak, hogy adjanak egy enyhe tudásbónuszt az emberkéknek a városban. Ha neked van kampusz kiegészítőd, akkor itt fognak sorban megjelenni a kereskedelmi iskola, a művészeti iskola, illetve az egyetem. Nekem itt csak művészeti iskolám van, de hogyha kijelölnék egy másik kampusz területet, és ott megépíteném az egyetemet, akkor ezek is elérhetővé válnának. Erről bővebben, hogyha majd lesz egy kampusz kiegészítő tutorial, akkor fogok beszélni. Itt ezek egyébként szintenként elérhetőek. Szintén a kampusz kiegészítővel jöttek be a különböző sportcsarnokok. Itt egy dolgot érdemes szem előtt tartani. Amennyiben te ezt nem kampusz területre építed meg, akkor nagy pénzeket fogsz vele kaszálni, tehát akkor ez a 100, 200, 300 ezer, például mondjuk itt ez a Track and Field Stadium. Amennyiben viszont a kampusz területén belül építed meg, akkor a pénznek a jelentős része már a főiskoláé, vagy az egyetemé lesz, hogyha itt nézzük például a Red Hawk College-ot, innen nem is építettem, de ha mondjuk azt mondanám, hogy építek, nem tudom hova fog elférni, de mondjuk ide el tud férni, hogy egy kicsit kibővítem az egészet. Az is fontos, hogy például ugye a kampusz terület és az ipari terület egyszerre nem lehet jelen, tehát ez a kettő ütni fogja egymást, vagy az egyik, vagy a másik, és ide mondjuk megépítem az elérhető legkisebbet, ezt az akvaparkot, akkor abban az esetben, hogyha ők nyernek egy meccset, már kevesebb pénzt fogsz kapni. Jó, ezt majd mindjárt lehet látni, itt is mutatja, hogy ez bizony hatással van a jegyárakra, hogyha hazai pályán játszanak, akkor kevesebb. Nyilván gondolom azért, mert akkor az egyetemisták ingyen bemehetnek. És akkor ezen kívül még itt vannak a különböző múzeumok. A múzeumokat úgy lehet megépíteni, hogyha elérsz egy meghatározott szintet az
egyetemeknél, pontosabban, hogyha eléred az 5. szintet az egyetemeknél. Ami baromi nehéz, de ha 5. szintet eléred az egyetemeknél, akkor már pénzt is hoz. Szintén content creator, pekkek, legkülönfélébb iskolák, könyvtárak, és így tovább találhatóak. Amit talán kiemelnék az African Miniature-nek, ez a nemzeti könyvtár, ez ami szerintem egészen jól néz ki, és akár mondjuk egy belvárosi környezetbe is bátran betehető. Itt is van. Környezetét persze majd meg kell csinálni. Következő nagyon-nagyon nagy falat a közlekedés. Külön akarok közlekedés tutorialt, de azért nézzük végig nagyon gyorsan. Itt találhatóak a különböző buszállomások, van kicsi buszállomás, nagy buszállomás, illetve a buszdipó, hogyha ezt építed meg, akkor rögtön lehet már környezetbarát buszokat is küldeni. Vannak Intercity buszállomások is, illetve Intercity busz terminál. Az Intercity busz az arra való, hogy a turistákat fogja szállítani. Ezen kívül itt találhatóak a különböző buszos utak is, amik buszsávval ellátottak. Ez ugyanúgy megvan itt a trollibusznál, szerényebb lehetőségekkel, de a Sunset Harbor óta van lehetőség trollibuszt is építeni, villamos, ugye egyszer kell gyakorlatilag megépíteni, akár a villamos, akár a trollibusz garást, az végtelen kapacitással rendelkezik, igazából csak logisztikai jelentősége van, hogy megépíted-e ide vagy oda az adott épületet. Mondjuk, hogyha több trollibusz vagy több villamos garást akarsz, akkor az azért lesz, hogy közelebbről tudjanak oda menni a villamosok. Metró, vannak ugye felszíni metróállomások, magas vezetésű metróállomások, a Plaza Zen Promenáddal újabbakat is kaptunk, van az alap metróállomás, az alap föld alatti metróállomás, illetve van a Plaza Zen Promenáddal ez a paralel metróállomás, vagyis párhuzamos metróállomás, amely rögtön 2 vonalat is képes kiszolgálni, illetve van a nagy metróállomás, amely egymásra merőlegesen képes 2 vonalat kiszolgálni. Fontos dolog, hogy ezeknek a metróállomásoknak a többsége az nem renderelt, tehát a first person módban nem fog jól kinézni. Ez már csak a City Skylines 2-ben tették meg. Vonat. Itt a vasútnál egyszerűbb a képlet, mert van személypályaudvar, illetve teherpályaudvar, illetve magas vezetésű vasútállomás a Plaza Zen Promenade kiegészítővel. Hajók. A hajók azok a Mass Transit DLC-vel jöttek be, alapvetően is voltak már hajók, például mondjuk itt létrehoztam egy kikötőt, ami annyira a város szélén van, hogy alig lehet hozzáférni, de alapból is voltak már hajók. Ez itt egy letöltött épület, ezt nem kell nézni, valahogy próbáltam a közlekedést kicsit fölturbózni, de ezek a nagy tengerjáró hajók, illetve az After Dark-kal jöttek be a teherszállító hajók. A kompok, amelyeket nem nagyon szoktam használni, csak akkor, hogyha mondjuk olyan városról van szó, amiben ennek nagyobb jelentősége van, mert mondjuk több a sziget, több a vízfelület, és így tovább, azok a Mass Transit DLC-vel jöttek be, mint ahogyan a különböző szélesebb csatornák is, de csatornát azt amúgy lehet építeni már alapból is a játékban. Arra kell figyelni a csatorna építésnél, hogy
lehetőleg ne legyen túlságosan nagy a szintkülönbség, mert akkor a víz nem fog befolyni. Ez is egy külön tudomány. Szintén a Mass Transit, illetve a Sunset Harbor kiegészítővel jött be a légi közlekedés, gyakorlati jelentősége minimális. A légi közlekedésnek, már úgy értem a városon belüli légi közlekedésnek, természetesen a különböző repülőterek, illetve az Industries kiegészítővel bejött teherszállító repülőtér és teherszállító repülőközpont, amely már magában foglalja a vasúti kapcsolatot is, azok fontosak, a különböző helikopterek, illetve zeppelinek jól néznek ki, de egyrésztről nagyon nem használják, másrésztről pedig drágák. Abban az esetben lehet jó helikoptert építeni, vagy ilyen zeppelint építeni, hogyha te milliómos vagy, nagyon sok pénzed van, illetve hogyha valami nagyon nehezen elérhető rész van a városodban, amelyet csak helikopterrel vagy ezzel a zeppelinnel lehet megközelíteni. Egyébként jól néz ki, látványos, de kicsi kapacitású és drága. Amennyiben van Airport kiegészítőd, akkor ez a sok minden elérhető számodra, és akkor ilyen szép nagy repülőtereket tudsz létrehozni. Az Airport kiegészítőről külön fogok beszélni, azért tudom ajánlani a megvételét, mert rettenetesen nagy pénzeket lehet vele kaszálni. Ezek ugyan változóak, de itt a bevétel akár 200-300 ezerre is fölmehet, itt ugye lehet változtatni a repülőjegynek az árát is. Ez még egy viszonylag szerényebb bevételt produkáló város, de még így is erőteljesen pozitívban vagyunk, majdnem 30 000 pénzt szerzünk csak ebből. A Mass Transit kiegészítővel jött be az egysínű vasút. Az egysínű vasút az egy nagy kapacitású, gyors, gyakorlatilag a villamosnak a fejlesztett változata, de csak felszín felett tud menni, illetve az út felett, és vigyázni kell az építésével, mert hangos, tehát a lakóépületektől távol kell telepíteni. Ebben a városban nincsen egysínű vasút, de fogok majd mutatni olyan várost, ahol lesz. Következő, ez viszont van, ez az úgynevezett cable car, vagyis a libegő, gyakorlatilag olyan, mint a mi libegőnk, csak zárt kabinú, közben ez a Ferson, ez már egészen jól kiépült, de ezért mondtam, hogy a Hearts of Korea épületeit jobb egyenként letenni, mert így nem igazán szépek, de legalább már beépült. A cable car-t azt arra tudod használni, hogy mondjuk nagy szintkülönbségeket hidaljál át. Én szeretem általában metróállomáshoz vezetni ezeket, illetve lehetséges az is, mint mondjuk itt, hogy az állatkerten keresztül, vagy a vidámparkon keresztül vezetjük el. Kisebb kapacitásúnak számít. Vannak a taxik, az elején lehet, hogy fogsz építeni taxit, de utána szerintem nagyon hamar le fogsz róla szokni, mert a játék az úgy van beállítva, hogy a lehető leggyorsabb úton, illetve a lehető legrövidebb úton jusson el mindenki a City Skylines 1-ben A pontból B pontba, és az általában nem a taxit szokta jelenteni. A CS2-ben ezt már optimalizálták, jobban nagyobb jelentősége van a taxiknak. Vannak a különböző városnéző buszok, illetve városnéző túrák, Parklife kiegészítővel jöttek be. Különböző városnéző buszokat úgy lehet kijelölni, hogy itt lehet látni, hogy melyek azok, amelyek lilán jelennek meg, és akkor itt lehet ezeket megalkotni ugyanúgy, mint a hagyományos buszvonalakat. A gyakorlati jelentősége talán kevesebb, viszont tudja növelni a dugót, tehát erre érdemes figyelni. Mondjuk ebben a városban ezzel nincsen probléma. És akkor
ez a legérdekesebb, talán a különböző transport hubok, vagy ahogyan szép magyar nyelvünk mondja, intermodális csomópontok, itt rengetegféle módon rá lehet szűrni. Ezek a szűrők úgy működnek, hogy például azt mondom, hogy szeretnék olyan transport hubot, amiben busz és vonat van, akkor rászűrök erre a kettőre, és akkor megkapom ezt a busz, train, tram hubot. És így tovább a legkülönfélébb variációkat lehet kiválasztani. Ha például olyat akarok, ami villamos, található, villamos és metró, akkor rászűrök erre, és akkor mindezeket föl fogja adni számomra a játék. Ezeket érdemes próbálgatni, és a 2022-es 3-as fejlesztésekkel már nagyon is jól kinéző épületek is kerültek a játékba. Végül a szokásos Content Creator Pack, ezekből sincsen kevés. A Train Stations Content Creator Pack-kel egy rakás új épület jött be, mind metróállomások tekintetében. Itt ezek a felülről nyitott metróállomások, illetve a magas vezetésű metróállomások nagyon jól tudnak kinézni. Például itt az Orange Connect metróállomás is ezzel a Content Creator Pack-kel épült, illetve vannak különböző olyan épületek, amelyek felülről nyitott metróállomások, valamint van ez a Metro Plaza, ami nagyon jól néz ki. Korábbiakban egy West Balcony tartalomban már láthattátok, ide azt belinkeltem. És vannak még különböző vasútállomások is, itt is nagyon sokfajta változat van, kezdve attól, ami csak a helyi vonatokat fogadja, odáig, ami az express vonatokat is fogadja, illetve olyan, ami magas vezetésű is, CS2-ben is majd ajánlott lenne ezeket alkalmazni. Valamint még itt találhatóak, mivel vasútról van szó, a Bridges and Piers kiegészítővel jöttek be különböző vasúti hidak. Hát szépség hibája, hogy ezek mind-mind egyvágányos, egy irányba menő vasúti hidak, legalábbis ez a kettő, ez az egyetlen, ez a nagy sebességű viadukt, ami két irányú. És itt természetesen rá lehet szűrni. Ezekre ezt még nagyon tudom ajánlani, mert ez egy olyan vasútállomás, ami nagyon kicsi helyen elfér, ami a Seaside Resort-tal jött be. Most sikerült jó rondán megépíteni, úgyhogy vissza is szedem, de ezek így is el lesznek látva. Valamint, ami még jelentősebb, közlekedési bővítést jelent, ez a Railroads of Japan kiegészítő. Most már szerencsére a kicsi metróállomást is megcsinálták úgy, hogy közlekedni fognak benne az emberek, ez éveken keresztül nem volt így, itt rengeteg fajta metróállomást, illetve vasútállomást is találhatsz. És végül még egy érdekesség, ha a sportvenues kiegészítőd megvan, akkor ezt a stadion állomást felülről nyitott, baromi jól néz ki, nagy kapacitású is meg tudod építeni. Következő, nem kevésbé nagy falat, a parkok. A City Skylines 1-ben alapvetően jellemző az, hogy a parkok nagyon nagy méretűek, ezen próbáltak azért finomítani közben a készítők. Ezek a parkok alapból vannak benne a játékban, de látható, hogy már a Small Park is ekkora méretű, ami azt jelenti, hogy nem lehet mindenhová beilleszteni. Ennél sokkal barátságosabb szerintem ez a japán kert, amely kisebb helyen el fog férni. Különböző parkok, épületek vannak, itt találhatóak a plázák, itt találhatóak az egyéb
parkok, a parkolók is itt találhatóak, bár mint tudjuk a CS1-ben csak úgynevezett zsebparkolók találhatóak, tehát az autók nem a valós forgalmi helyzetet szimulálják. Amennyiben After Dark, illetve a Hotels and Retreats kiegészítőd megvan, akkor különböző kisebb parkokat is kaphatsz. Nagyon-nagyon hasznos a Hotels and Retreats kiegészítő, ugye eredetileg ezt szánták a CS1 utolsó kiegészítőjének, de hát ez is az utolsó kiegészítő, legalábbis a CS2 megjelenése előtt, amely új játékmechanikát hoz be a játékba, ezek a hotelek, illetve a különböző kisebb, nagyobb parkokat, de van itt például ilyen nagy park is, szerintem ez is tök jól tud kinézni. Az After Dark kiegészítővel rengeteg új sportlétesítmény, illetve szabadidős létesítmény jött be, illetve a Korcsolya Park is, ezeket érdemes nézegetni. Amennyiben van Park Life kiegészítőd, akkor ez a 4 fő neked meg fog jelenni. Sorrendben a Városi Park, a Vidám Park, az Állatkert, illetve a Nemzeti Park. Ezek közül egyébként a rajongók körében legnépszerűbb a Nemzeti Park, talán azért, mert azt más városépítő játékban nem láthatnak. Itt találhatóak a különböző propok, ezek a City Skylines 2-ből ismerősek lehetnek, nem kerülnek semmibe, dekoratív jelentőségük van. A park karbantartás, itt hogyha ezt lerakjuk, akkor hatékonyabban fogják a parkokat karbantartani, és annak ellenére is elindultak az autók, hogy még nem kötöttem be az áramot. Ez is ismerős lehet, ha játszott CS2-t. A különböző Plazas and Promenades kiegészítők, illetve a különböző plázák, amelyek akkor is megépíthetőek, hogyha nem sétáló negyeden belül építed meg őket, jól tudnak kinézni, adnak egy újabb szint a városhoz. A különböző hotelek külön tartalmat tervezek majd ezzel kapcsolatosan, jól használhatóak, illetve még plusz pénzt is lehet általuk szerezni, fokozatosan lehet kioldani egészen az 5. szintig ezeket. Illetve újra a Content Creator Pack-ek, itt leginkább a Mid-Century Modern Content Creator Pack-kel kapcsolatosan van sok kiegészítő, de hogyha te megvetted a Shopping Malls Content Creator Pack-et, akkor itt különböző propokat is lehet találni. Itt már igazából a különböző lerakható ploppable buildingeket, illetve a propokat keverik. Ez nem feltétlenül annyira jó, de ez itt most így van, ezt fogadjuk el, illetve amennyiben szereted a nagy stadionokat, akkor a Sport Venues kiegészítővel szintén lehet itt építeni. Ez erre használható. Következő a Unique Buildingek, nagyon sok fajta van belőle, itt látható tematikusan is becsoportosítva, ez már egy ilyen kis játék, a City Skylines 2 megjelenés előtt közvetlenül, vannak a különböző landmarkok, hogyha megvetted a Deluxe Upgrade packet, akkor egyéb látványossághoz is hozzáférhetsz, de bármikor föl lehet turbózni Deluxe Upgrade packre a City Skylines egyedet. Itt találhatók különböző turisztikai épületek, mint például kaszinó, versenypálya és így tovább. Plazas and Promenades kiegészítőnek az épületei, itt megtalálhatóak az alap, illetve a különböző DLC-kkel együtt bekerült épületek,
unique buildingek szintben ezeket az egyre nagyobb népességek elérésével lehet kioldani, illetve különböző content creator pack épületei, ezek közül is kiemelném a Skyscrapers nevezetű content creator packet, amely egy abszolút hiánypótló része a játéknak, hiszen ezzel felhőkarcolókat lehet lerakni például mondjuk ide. A Skyscrapersnél nem árt figyelni, hogy rengeteg sokba kerülnek ezek a felhőkarcolók, de ezt nagyon tudom ajánlani. Ezen kívül a Hearts of Koreával különböző koreai épületek, illetve különböző tech épületek jöttek be, a sports venues-szal különböző stadionok, de ebből nem kevés, a stadion, illetve stadionparkok. Szépséghibája, hogy ezek nem termelnek külön pénzt, hanem csak jól néznek ki, mint például, amit ide raktunk le, tehát ezek nem szerveznek külön meccseket, mint a matchday-es tartalmak. Illetve van még a Shopping Malls Content Creator Pack, azt is érdemes lehet, hogyha valaki szereti a nagy bevásárlóközpontokat. És ezen kívül még számos más, mondom kb. 600 ilyen épület van a játékban. Na már nincsen sok, különböző világcsodák, volt róla már szó, különböző tereprendező eszközök, ez sem kevés. A tereprendezés ugye hasonlóan működik, mint a CS2-ben, itt lehet megemelni, lesüllyeszteni a terepet, itt lehet szintbe hozni a terepet, itt lehet lesimogatni kicsit jobban a terepet, itt ezt akkor tudod megnövelni, hogyha rendelkezel egy moddal, ami pedig az Extra Landscaping Tools mod. Ebben az esetben fogod tudni ezt itt elérni, de egyébként sem működik rosszul. Itt lehet megemelni, lesüllyeszteni a terepet. Ha rendelkezel extra landscape tool-lal, akkor ilyen vad dolgokat is tud csinálni, de szerencsére vissza lehet vonni. Ezzel lehet szintbe hozni a terepet. Érdemes ilyenkor ezt lazábbra állítani. Ha nem rendelkezel extra landscaping tool-lal, akkor nem fog ilyen vadhajtásokat csinálni, ezzel lehet lesimogatni a terepet, ezzel lehet különböző buckákat emelni, ezzel pedig ilyen különböző kicsi halmokat, hegyeket, valamint be is lehet homokosítani a terepet. Itt találhatóak a különböző utak, a Parklife-val, illetve a kampusszal több út is jött be, ezeket érdemes változatosan használni, ezek a gyalogutak, ez viszont például már a Bridges and Piers-szel jött be, mindjárt azt is meg fogom mutatni, kerítések, a Parklife és az Industries, illetve az Airports, ami hozzáadott még ehhez, különböző fák, bokrok, a fákat alapvetően egyessével lehet letenni a játékban, ha rendelkezel extra landscaping tools-szal, akkor tudod így lerakni, illetve hogyha rendelkezel line tool-lal, akkor lehet őket sorban is lerakni, különböző csoportokban találhatóak ezek a fák, illetve van egy content creator packünk, ami által még pompázatosabb fákat, bokrokat lehet lerakni. Ezt már a Line Tool tudja, de ajánlom a Line Tool-t is letölteni, csak arra figyeljél, hogy az aktuális verziót töltsd le, mert máskülönben ki fog fagyni a játék. A különböző, mondjuk így, hogy moszatok, illetve vegetációk, ezzel el lehet végezni a területen, különösképpen a hegyoldalakon a szépítészeti beavatkozásokat. Ezáltal sokkal jobban fog kinézni, hogy így vegetációval le lehet fedni. Sziklák szintén erre valóak, illetve a kanálisok, valamint
a Bridges and Pierce kiegészítővel ugye lehetséges különböző mólókat, stégeket építeni. Ezeket akkor tudod nem csak folyóparton, hanem így normál hegyoldalban is építeni, a K-Energy mod az be van lőve. Itt találhatóak, ne kérdezzétek miért, a különböző katasztrófák. Itt lehet például villámcsapást ráereszteni a városra, és a legkülönfélebb katasztrófák közül lehet választani. Ezek random is megjelenhetnek, de te magad is irányíthatod őket, egy pici idő, amíg ezek azonban eljönnek. Content Creator Pack-ek, itt főként a Bridges and Pierce Content Creator Pack-ben gondolkodhatunk, a különböző gyalogos hidak, amelyek utakként is esetleg használhatóak. Itt most némi villámmal számolhatunk, közel 100 000-esre nőtt városunknál. Most már tényleg nincsen sok, a gazdasági adók, költségvetés, kölcsönök, illetve befektetések. Menjünk sorban. Az adóknál 12% fölé nem célszerű fölvinni az adókat, mert panaszkodni fognak, hogy túl magasak az adók, ez vissza fogja vetni a keresletet is. Itt részletesen lehet látni, hogy az egyes iparágakból mennyi bevételünk, illetve mennyi kiadásunk származik. Lehet látni, hogy majdnem 15%-a a bevételünknek a turistákból származik. Nagyon-nagyon keveset lehet nyerni a különböző útdíjakból. Nyilván ennél többet, hogyha én szednék útdíjakat, de akkor is általában 1000 pénz alatt. Itt található a büdzsé, amennyiben megszorulsz, akkor érdemes lehet a különböző nagy kiadásokat lejjebb venni. Jellemzően ilyen nagy kiadások szoktak lenni nálam a parkok, illetve a különböző egyedi épületek, ezek most is 61 000-et emésztenek föl, tehát többet együtt véve, mint a közüzemi és szemétszolgáltatások. Ez azt gondolom, hogy mutatja azért a mértékét, és azt is, hogy miért szükséges ezt lejjebb venni. Ugyanúgy sokat emészthet föl a metró és a vonat, különösen, hogyha te is úgy vagy vele, mint én, hogy szeretsz ilyenfajta állomásokat építeni, amik sokba kerülnek. Kölcsönöket általában csak a játék elején szoktam fölvenni, 200 000-es kölcsön az gyakorlatilag annyi, mint halottnak a csók egy 12 milliós költségvetésű városnál, illetve itt vannak a különböző befektetések, amelyek azáltal elérhetőek, hogyha neked van Financial District kiegészítőd, és megépítetted a tőzsdének az épületét. Itt a tőzsdének az épülete. Eddig 1.534.000 000-et sikerült ebből nyernem. Gyakorlatilag ugyanaz a logika érvényesül, mint bármely más játék esetében, ahol van tőzsde, olcsó megvenni, drágán eladni. Következő a különböző városi intézkedések, nem fogok rajtuk végigmenni, erre egy külön tartalmat lehetne szentelni. Ezek a szolgáltatások, ezek az adóztatással kapcsolatos intézkedések, illetve ezek a város tervezéssel kapcsolatos intézkedések, és akkor még egy dolog, ez a kettő csak akkor elérhető, hogyha az Extra Landscaping Tools modot letöltötted, ezzel lehet egy kicsit hatékonyabb terraformálást végezni. Illetve ez a Move It móddal elérhető, valamint itt található a Bulldozer is. A különböző filtereket, szűrőket én itt most nem fogom átvenni, mert azt gondolom, hogy úgy nagyjából ezek egyértelműek, ritkán szoktam őket használni, csak akkor, hogyha valamilyen probléma van a városban. És akkor itt még az alsó sorban lehet állítani a játék sebességét, a városnak a nevét meg tudjuk változtatni bármikor, hőmérséklet, pénz, illetve lakosságszám, valamint hogy mennyire érzik jó magukat. 2 kameramód, az egyik a szabad kamera nézet, amellyel bárhogyan tudom pásztázni a várost.
illetve van a kinematikus kamera, amikor random képeket ad föl ebből a városból. Akkor ez lett volna a Cities Skylines egy kezelő felületének a kiemelítően részletes és teljes körű ismertetése. Remélem, hogy mindent sikerült a kezelőfelületen megmutatnom. Én ezt eredetileg egy rövidebb 15-20 perces tartalomnak szántam, de kiderült, hogy ez nem fog menni, de remélem, hogy így viszont mindenkinek sikerült segítenem, aki eddig nem tudott eligazodni a Cities Skylines kezelő felületében. Ezt a sorozatot folytatni fogjuk. Ezzel kapcsolatosan az a kérésem, hogyha neked van valami olyan jellemző problémád, gondod, kérdésed a Cities Skylines 1-jel, vagy a Cities Skylines 2-vel kapcsolatosan, amiről szeretnél ilyen, akár ennél rövidebb tutorial videót is, akkor légy szíves, írd meg nekem kommentben. Köszönöm szépen a figyelmedet, ha tetszett ez a videó, akkor egy feliratkozással kérlek ezt jelezd a csatornára, és hogyha pedig már feliratkoztál a csatornára, és úgy gondolod, hogy ez másoknak is hasznos lesz, akkor a videó megosztásával tudod segíteni a munkámat. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, legyen szép napotok és jó játékot, találkozunk a legközelebbi Cities Skylines egyszer egyben. Sziasztok! A videó végére pedig meg is tanuljuk helyesen kimondani a kiegészítő nevét, tehát Plazas and promenades. Plazas and promenades.